Sziasztok! Verba Ábi vagyok, Amerikából jöttem, és a mai videóban szeretnék néhány dolog felsorolni, hogy mi miatt találtam furcsának a magyarok, amikor először jöttem Magyarországra. Csináltam korábban egy ilyen videót, aminek az volt a címe, hogy ezért furcsák a magyarok. Ez lesz annak a második része, és még több dolgot szeretnék felsorolni nektek, hogy mi az, amit furcsának találtam, amikor először érkeztem Magyarországra 15 évvel ezelőtt. Először is, hogyha új vagy itt, akkor ne felejtsd el feliratkozni a csatornára. Minden héten felteszek egy új videót, vagy amerikai vagy magyar kultúrával kapcsolatban. Egyébként, hogyha nem vagy csatornatag, lehet támogatni ezt a csatornát, vagy a YouTube-on keresztül, vagy a patreon.com-on keresztül. Szeretném köszönni az új tagoknak, hogy támogattatok a csatornát. És most vágjuk bele a mai témába. Mi miatt találtam furcsának a magyarok, amikor először jöttem ide Magyarországra? Úgyhogy az első dolog az a pizzával kapcsolatos. Ki gondolta volna, mert egyébként a pizza nem egy magyar étel, de tudod, hány ország van, ahányféle módon esznek pizzát, és akkor Amerikában is vannak szokások a pizzával kapcsolatban, hogy szoktunk csinálni, meg mivel szoktunk enni. Itt is van olyan szokás, hogy ketchupot raknak a pizzára. Ez nagyon furcsának találtam, amikor először idejöttem, mert az életemben sosem láttam, hogy valaki ketchupot rakna a pizzára, és nem is tudom elképzelni a mai napig, hogy ez miért akarna valaki csinálni. Egyébként nem ismertem megkóstolni, azóta sem, mert nekem ez a két dolog nem tartozik össze a fejemben valahogy, hogy pizza, ketchup. Úgyhogy elég furcsa volt. A második dolog az az, hogy szendvicsnek hívnak azt is, aminek nincs teteje, tehát hogy nincs két szelet kenyér, hanem mondjuk csak egy szelet kenyér, mondjuk egy kis vajat, egy kis sonkát és zöldség, és az is szendvicsnek hívnátok. Nálunk nem annyira, tehát ez nem létezik, inkább toastnak hívnánk, és ilyen esetben ennénk egy szelet kenyérrel a szendvicset, ha mondjuk pirítanánk a kenyért, és akkor ez valami fajta toast, pirítóst, és akkor arra rakunk rá dolgokat, de az mégsem hívnánk szendvicsnek, mert nincs az a másik kenyérszelet a tetején. Úgyhogy nekem az volt a vicces, hogy szendvicsnek hívták sokan azt is, aminek csak egy szelet kenyér volt az alján. Én egyébként nem tudom, minek hívtam volna, hanem pirítóst, de tehát amikor nem pirított, akkor nem tudom, minek hívtunk volna. Talán open-faced sandwich, de az sem olyan gyakori, szóval ez nem annyira szokás Amerikában. Szóval ez is kicsit furcsa volt. A harmadik dolog az az, hogy lehet hello-val köszönni, meg elbúcsúzni is. Tehát nálunk a hello, ami hasonlít a magyar szóra is, a kicsikét olyan hallósan mondjátok, de hogy ez ilyen ugyanaz a szó, ez egy köszönés. Nálunk csak találkozáskor mondunk, és elbúcsúzáskor meg ez a goodbye, és nálatok tök vicces volt, amikor először hallottam, hogy valaki elbúcsúzott, és szia, hello, szia, puszi, hello, és akkor elment, vagy kiment, vagy kijöttem egy boltból, és akkor elköszöntek úgy, hogy hello, az nekem nagyon vicces volt, mert életemben sosem hallottam olyat, hogy valaki hello mondta volna a goodbye helyett, és akkor, hogy erre nem volt külön, csak a viszontlátásra, de hogy az is csak ilyen hivatalos helyzetekben szokták használni, de igazából nincs a magyarban olyan, hogy goodbye, azon kívül, hogy viszontlátásra, és az nekem picit vicces volt, meg furcsa. A negyedik dolog az az volt, hogy ha belépsz egy bárba, akkor ott lehet kávézni is. Nekem a kávézó meg a bár az két külön fajta hely, és sosem csinálják együtt a kettőt. Legalább ahonnan én jöttem, nincs olyan, hogy bemész egy bárba, és ott kávézni is lehet, vagy fordítva, hogy bemész egy kávézó, és ott van sör is, vagy bor, és itt többször láttam olyat, meg több olyan hely is van, ami kávézónak hívják, vagy bárnak hívják, de igazából ott kávézni is lehet, vagy inni lehet. És nekem az is vicces volt amerikaiként, hogy amikor beléptem egy kávézó, akkor láttam egy csomó szeszes ital, vagy bor, vagy sör kínálat, amikor kívülről az volt kiírva, hogy kávézó. És teljesen össze voltam zavarodva, úgyhogy ez is egy ilyen furcsa dolog volt. Az ötödik dolog az azt, hogy mennyire sokan dohányoztak akkor, amikor megérkeztem.
most talán kevésbé divatban van a dohányzás, mint mondjuk ez az e-cigaretta, de akkor meg nagyon-nagyon sokan, meg most is egyébként Amerikához képest sokan dohányoznak, de az utcákon Pesten szinte, hogy minden saroknál valaki kiállt dohányozni. Lehet, hogy most is körülbelül úgy van, de szerintem egyébként egy kicsit kevésbé van ez. Turizmus miatt pláne, hogy nincsenek csak magyarok a belvárosban, Budapesten. Na, szóval az a lényeg, hogy nagyon-nagyon sokan dohányoztak, és nekem ez ilyen szokatlan volt, meg furcsa, hogy lényegében pár lépésenként volt ott valami cigi füst az arcomba. Tényleg olyan cigi füst szag volt az egész utcának, emlékszem. Kora reggel valamelyik nap kiléptem az ajtón, pont a Dohány utcában, az a legviccesebb. Mindegy, pont a Dohány utcában voltam, és akkor kiléptem az ajtón, sétáltam így a körútig, 4-es 6-oshoz, és néztem, hogy nincs is itt ember cigi nélkül. Tehát nem láttam egy darab embert sem, akinek nem volt cigi a kezében, és az olyan furcsa volt nekem, hogy ennyire sokan dohányoznak, és igazából Amerikában nem mintha nem lenne divat a cigi, csak az van, hogy nem nyilvános helyen csinálják sokszor, meg sokkal kevesebben csinálják. Úgyhogy ez tényleg elég furcsa volt nekem. A 6. dolog az azt, hogy nem szoktak evés közben inni, inkább utána isznak. Szóval, ha valaki egy ilyen főételt eszik, akkor sokszor láttam azt, lehet, hogy nem mindenki ezt csinálja, de nagyon sokan, meg sokszor azt láttam, hogy megeszik egy egész tányér ételt, és csak a legvégén isznak vizet, vagy valami üdítőt, vagy kérnek egy kávét, mit tudom én, és tök érdekes volt számomra, hogy ezt így kibírják egészen addig ivás nélkül, mert Amerikában az a szokás, hogy ott van végig az asztalon víz, vagy valami más üdítő, ott van a főétel, és akkor kb. Minden falat után iszünk egy kicsit. Tehát ez a kettő, ez így párhuzamosan, hogy eszünk, és amiatt olyan furcsa volt, hogy leültem enni, és nem volt ott innivaló, és mondom, de nem szokták adni rögtön az elétől innivalót? Tehát, hogy ez olyan fura volt. Az is furcsa volt, hozzáadom pluszba, hogy külön kellett kérni innivalót, nem csak alapból hozták mondjuk egy étterembe vizet, vagy valami alap üdítőt, mert Amerikában az van, hogy megérkezik a vendég egy étterembe, rögtön hozzák egy pohár vizet neki, az az első, és utána kérdezi, hogy van még-e valami, amit szeretne inni, vagy hogy kell egy kis idő, hogy megnézzen az étlapot, ilyesmi. Tehát Magyarországon semmi, hanem külön kell kérni, amikor jön a pincér, hogy ja, egyébként ilyet vagy olyat szeretnék inni. Szóval ez is tök érdekes volt, meg picit furcsa is volt. 7. dolog az azt, hogy ez egy ilyen vicces dolog, az lehet, hogy most nincs olyan nagy divatban, mint régen, amikor jöttem, de még biztos divatban van, hogy van az a korosztály, amikor a nő elkezd őszülni, és nagyon sok nő befesti a haját, vagy valami lila színre, vagy nagyon-nagyon vörös, vagy ilyen nagyon intenzív, ilyen nagyon éles vörös szín. Tehát az a nagyon vörös, vagy nagyon lilás színű hajszín, az nagyon nagy divatba volt, amikor jöttem, és szinte, hogy nem lehetett látni egy középkor fölötti nő más hajszínnel. Csak tényleg szó szerint azt láttam, hogy mindenkinek ez a vagy lila, vagy piros haja van, szó szerint. Nekem tök érdekes volt ez a dolog, meg mindenki rövidre vágja, és mindenki vagy ez a kettő szín. Furcsa volt látni, hogy szinte, hogy az összes nő az kb. Így hordta a haját, ilyen 50 körüli vagy afölötti korszakban. A 8. az azt, hogy külön van a WC a fürdőszobából. Szóval az is egy vicces, meg furcsa dolog számomra, hogy a lakásokban sokszor, nem mindig, de hogy sokszor van külön a WC a fürdőszobától, és azt meg kellett szoknom, hogy hát ez szó szerint a fürdőszoba, tehát nincs itt WC, és olyan volt egy párszor, hogy nem tudtam, hogy hova kell bemenni, hogy WC-t találjak, tehát hogy láttam, hogy valami fürdőszoba volt, azt bementem, nem volt ott WC, és ez ilyen vicces volt, mert Amerikában sosem csinálják úgy a lakásokban, vagy a házokban, hogy külön lenne a WC.
Max van olyan, hogy van egy fürdőszoba és WC egyben, és talán van egy plusz WC, ami mondjuk egy fél fürdőszobának szokták hívni, de mindenféleképpen van a fürdőszobában is WC. 9. dolog az azt, hogy sok helyen a zuhányzás közben nincsen függöny, és le kell ülni ahhoz, hogy az összes víz az nem megy ki a kádból. Az is olyan furcsa volt nekem, hogy kitalálta ki azt, hogy zuhányzás közben nem lehet, vagy nem le kell ülni, és nincsen függöny. Vagy miért nem igénylik az emberek függönyt. Itt is nálunk a lakásban, a családi házban, itt sincsen függöny lent a fürdőszobában, hanem le kell ülni, mert ha mondjuk felállsz végig, akkor kimegy az összes víz a csempére. Egyébként így is nagyon béna vagyok, és sokszor kimegy az összes víz. Amerikában ez nem létezne egyáltalán, hogy van egy zuhányzó, és nincsen függöny, vagy nincsen ajtó, vagy valami. Úgyhogy ez is furcsa volt nekem, hogy teljesen nyitott téren zuhányzok, és le is kell ülnöm ahhoz, hogy nem az összes víz kifolyik. És a 10. ponthoz érkeztünk, ez lesz az utolsó a mai videóban. Az volt furcsa számomra a magyaroktól, hogyha túl sokat kértem bocsánatot, akkor felidegesítettem őket. És nem értettem, hogy miért idegesítem fel őket, hogy miért idegesítő vagyok nekik, amikor bocsánatot kérek. És rájöttem, hogy ebben van egy erős kulturális különbség, hogy az amerikai kommunikációban nagyon-nagyon sokszor úgy kommunikálunk, hogy bocsánatot kérünk közben, olyan alap dolgok miatt is, amiért egy embernek tényleg nem kéne, hogy bocsánatot kérjen, hogy bocsi, el kell mennem WC-re, mert mintha az, hogy egy alapember szükség, az teher lenne a másikra, hogy bocsánat, hogy el kell mennem használni a WC-det, meg ilyenek, és vagy nem tudom, tehát mostanában volt olyan, hogy visszaestem ebbe, hogy sokat kértem bocsánatot néhány dolog miatt, vagy nem tudom, mi ilyen alap, hogy például stresszes napom volt, és sírok egy kicsit, vagy valami, akkor kérek bocsánatot, hogy sírok. És de miért kérek bocsánatot egy olyan dolog miatt, ami teljesen érthető, és nem egy másik emberrel szembe valami gonoszság, hanem csak egyszerűen meghatottam, és elsírtam magamat, vagy stresszes vagyok, és elsírtam magamat. És annyira benne van a mi kultúránkban ez a bocsánatot kérés, hogy nagyon sokszor és nagyon sokszor feleslegesen kérünk bocsánatot, és tényleg most, mivel elszoktam ettől, akkor nekem is szokott felidegesíteni, ha valaki bocsánatot kér sokszor. Most már teljesen megértem, de akkor, amikor jöttem, ez egy picit furcsa volt, és nem értettem meg, hogy ezen miért kell felháborítani, vagy ezen emiatt miért vagyok idegesítő, és ez picit nehéz volt megérteni. Na, szóval ez volt a listám arról, hogy milyen dolgok voltak furcsák nekem. Hogyha szeretnétek látni az első részét ennek a témában, akkor a videó végén csatolni fogom, oda kattintsatok, és meg lehet nézni az első videómat erről a témáról. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, ne felejtsetek el feliratkozni, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!